Szia! Halló, halló. Na miért stájsz? Szép napot. Szép napot. Hány autóval jöhetünk ki? Kiírtam. Jó, kiírtam, uram. Azt hiszem ez civil autó. Elején... Szó... Megértem. Parkoljatok így be, aztán majd mikor mondják, hogy merre kérnek szabad utat, mi ugye az ellenkező irányba beállunk. Túlsztárgyaló és akcióparancsnok. Azok is Kettő vannak már. túlsztárgyaló van, én meg egyik kadét. Igen, meg a Toretto betanul. Így igaz. Megkérdeztem, hogy van-e túsz. Nincs, akkor itt Varázs Mákos baby lesz. Van. Harmani lakatos. Addig oda húzzak és a kocsikról a neveket lekérdezem és kérdem rá. Szerintem nem, lelőnek téged a gyászba. Nem lőhetik le, nem lőhetik le. Oda lopózok. Ilyen kommandós stílusban. Egyik neve már meg is van, Harmani lakatos. Jó, de hát azért, hogy kint van a kocsi, érted? Várja meg, nem Várjatok. Engedélyt kérek a lopakodás. Aki akarja, az menjen az aztán olvassa Hozzá le. kellett volna írni, hogy elindult a túlsztárgyaló feltett kezekkel és fegyvertelenül. Csak annyit kérdeztem, hogy indult a túltárgyaló, nem azt, hogy elindult. Állj be a kocsiba. Hallod? Nem? Nem? Nem. Én nem állok be a kocsival, mert hogyha bármi van, akkor nekem lehet mennem keményen. Rendben van. Most csak úrom mennyien vagy. Most akarom mondani, a fenékben mennyien vagyunk, de jó. Ez jó sok. Jó sokan vagyunk, kollégák. Ki? Ki az akcióparancsnok? Te vagy az akció? Én nem, hát valaki meg lett beszélve. Akkor Ki az ki? akció? Azt volt megbeszélve, hogy Ádám az akcióparancsnok. Ki melyik? Nem úgy lett, hogy én lett? Nem Te. úgy, hogy én vagyok? Most mi van? Én vagyok az akcióparancsnok? Igen, te vagy az Akkor döntsétek akcióparancsnok. Jó, mert én nem figyeltem. Jó. Úristen, már csak 2 óra hossza választ el. Sőt, még annyi sem. Mitől? Már csak 1 óra 52 perc. De mitől? Ugye ennek kéne mikor PD Live, mit szólsz? De mitől Igen, most választ el kéne. annyi idő? Royal Rumble. Nyomod is neki? Kiküldték az egyik túlszárgyalót. Jó tették. Lehet látom miért. Szép napot, uraim. Nézzem a live-ot. Nézzétek a live-ot. Milyen live-ot? Migo PD, nem vagy rá feliratkozva? De miért ezt hogy tudod megnézni, hogy miért? Hol látsz? Ja, mindjárt mondom. Megvan. Alien. Jó. Akcióparancsok a túlsztárgyalónak. Igen? Minden rendben? Igen. Téged még küldtek ki? Azért, mert azt mondták, hogy a gyárba kell begyakorolni, és nincs olyan, hogy begyakoroló tárgyaló fasz. De pedig olyat mondtam, hogy megkérdeztem a Csajszitól, hogy néztem ilyen franciás körmet, és neki is milyen, de nem válaszolt, azt mondta, takarodjak ki. Egészségére. Köszönöm. Engedélyt Valaki kérek ad a egy cigit. lopakodáshoz, hogy leolvassam a kocsit. Jó, engedély megadva. Ne kutassátok át az autókat. Nem hoztam. Mindenki, mutattam. álljatok ki oda sorba az autóink elé. És hogy Toretto ad mindenkinek megkérdeztem, hogy mehetek a járőrhöz, az Toretto elkezdő, hogy igen. Nem tudom, mit csinálnak. Négy autó maradjon kint, egyet vigyetek vissza. Én is hívok egyet. Ricardo, Menj a vissza. jármű Mondja, csak nem tulajdonosa. teljesíthető, hogy egyet... Lakatos Ricardo.
Lakatos Ricardo. Most mit... Ja, én csak egy kocsit fogok elengedni. A fekete BMW-nek Lakatos Ne Ricardo. engedjél egyet sem. Ékezetek nélkül Lakatos Ricardo. Hogyha a szabadutat kérnek, érted? Kollega, akinek mennie kell nem sokára. Nem megyek végül, nem megyek, Jó, maradok. akkor valaki vigyen vissza egy autót a Legyen PD-re. úgy, hogy itt hagytok 2 elkapó De autót, miért? és akkor hoztok 2 járőrautót, hogy azért... De ne, maradjon minden autó akció. De Nem ne maradhat engedjen minden egyet. autó. Eleve Most- csak 4 Akkor most autóval végül lehet. kiaktunk Igen. szegyelő, vagy most mi Egyet van? mindenképp figyeljetek el. Jó, akkor egy Mustang menjen vissza. Jó, akkor viszik egy járőrautót. Most akkor végül kiaktunk szegyelő? Elméletileg te vagy. Végül Alien. Ja, jó. Mert velem nem volt semmi. Kollega, beszélve. menjen már utána, mert most így nem fog tudni visszajönni. Megyek. Amúgy én úgy tudom, hogy én voltam, de most mindegy akkor. Megyek. te Én vagy. meg én csak így meditáltam, hogy Vagy nézem, most hogy ki? most én vagyok. Ki nem tudom, Elméletileg én voltam, aztán meg most Ádám kolléga. de nem én vagyok. Most nem tudom mi van. És ki az akcióparancsnok? Jaki, vagy leszel? Igen, valaki légy Nekem mindegy, csak Nekem is. Na, az egyet... össze vagyok egy zavarodva. túlzás a boltba, ezért az a kérésük, hogy a boltból kinézve balra teljes szabadutat, és felül... jobbra, bocsánat, jobbra, igen, jobbra, teljes szabadutat, és szirénán valóra indulást és felüldözést. Teljesítve. szeretnének? Igen, egy túlszuk van, és ez egy... teljesíthető szerintem. Hát, Egy túlszér. egy túlszért a rózsaszín autóra. És ez olyan túlsz, hogy ez tőlem szökött meg, még szállítottam volna be, az ős ezt megszökött. Na szóval, azért az egy túlszért egy kocsira Adj egy adok cigit. boltból kinézve balra, teljes szabad utat a rózsaszínre. A boltból kinézve jobbra kéne csak elsőnek, Kösz. így félremondtam. Nem, én balra ajánlom. Hát már el kell szívnom egy Nem cigit. ajánlkossál, ez a kérésük, hogy boltból A szolgálati kinézve fejtsim jobbra az teljes szabadút kinél és van? szirénára való indulása, felüldözés meg alap. Úgyhogy A szolgálati Én fegyverem azt, kinél van? Tudom egy picit. Na szóval, én egy Szolgálati túlszért fegyver? akkor a rózsaszín Igen. autóra Nálam megadom. van 2. Akkor ez az Mondom, egyik az hogy enyém, nem meg hallottam. 150 lőszer volt nálam. Arra én megyek, mert itt magyaráznak. Egy túlszért a rózsaszín autóra megadom. Nálam van egy AP pisztoly, Igen. 211 lőszer. Csak a rózsaszínre. Igen, egy AP pisztoly volt nálam, 150 lőszer. Ha jól emlékszem. Legyen szíves beállni a helyére. De hát az volt, hogy most jobbra kérnek szabadutat, nem? Mindegy, 150. De még nem mondtuk, hogy teljesíthető. Ja. Köszönöm. Mit csináltak? Kollega, kérem álljon be. Jó, be lesz számolni, nyugodjon meg, kolléga. Nem az, csak szólni fogok. Ja, csak azt hittem már, hogy oda kell látni. Járművetet beállít. Hát ja. Szupcsi. halljátok? Halló. Na, úgy legyen, hogy ugye az volt a baj az előtt autóval, hogy eleve csak 4-et osztottunk ki, azt mondják. Az a másik, hogy adjuk meg nekik ezt a izét, mert ugye a felüldözés az alapból úgy van, mert hogy Igen. nem pitelik De én őket. azt magyarázom, hogy Nem, az nem jó. én az egy nem túlszért jó. maximum egy autóra tudok közszabadítót Igen. adni. Meg, de hogy érted egy autóra, hogy másikat itt hagyják, hogy mi? Igen, Hát igen. csak rózsaszínt elengedem. Nem tudom. De igazából szerintem nyugodtan így engedhetjük, hogy mind a Adjuk kettőre meg, kapjanak, adjuk meg mert úgy is mindkettőre. elkapjuk őket, tehát 4 elkapóval vagyunk. Biztos, hogy ebbe? Szerintem igen. Hát szerintem 2 túlszír adjunk meg. Mind a Hány? kettő. De Mert- egy túsz van. Mert van egy agyatlanuk is, csak az eltűnt. Azt most mondták, hogy volt egy agyatlan, csak hát az eltűnt. Azt mondják. Akkor 2 túszért teljesíthető az egész. Jó. Legyen valami. Adjuk meg nekik mind a kettőre a szabadutat, azt menjünk. Igen, úgyis elkapjuk Jó, őket, de én nem tehát vezetek, én elejébe vagyunk. Én vezettem az egyiket. Aki csak ír, azt szálljon be ide. Nem hallom. Én ide beülök. Én írok. Gyere. Nem Na, velem akkor- jössz? Akkor megbeszél? Akkor te majd jössz vele, vagy valami? Na,
Akkor Most kész, ennyi? visszamegyek. Ja, hát akkor... Fú, Akkor gyere. jobbra szabadult kinézve. Igen, a boltban jobbra kinéző teljes szabad utat, ti álljatok fel balra. Majd Toretto. Toretto, hova a faszomba tűntél? Toretto kollega? Hova szállcsizzak? Ide hozzám, be az utolsóba, amelyik itt áll. Bevezet. De nem oda, bassz meg, itt vagyok előtted. Bomba, itt vagyok a negyedikbe. Ülj meg a rózsaszínra, kettő megy a feketére. Azt hagyjuk ott, mert nem tudnak mivel eljönni a tárgyaló. Fiúk, ki melyikre megy? Én a rózsaszín sincsen rá. Jó, én megyek a feketére akkor. Tárgyaló vagy vezesse? Azt üzenik az elkövetők, hogy forduljatok meg. 360 fok. Biztos, hogy nem. Biztos. Biztos, hogy nem. 360 fokba. Akkor csak 180 fok. De nem. 360-ba kérték. Nincs hát. Ha nem akarják, akkor bemegyünk rájuk, hogy valami legyen már. Most itt fogunk állni még holnap is. Még 360 tudok fordulni, ugyanaz leszünk. Megfordul, hogy 360. Kurvára nem, ezek nem fog meg. Megfordultam. Most ez volt a kérés. Fejezze már be, kolléga. Indulhatunk? Indulhatnak az elkövetők az autót. Mi a végén mentünk csak. Ki volt én? Nem, te se voltál meg én sem, nem tudjuk. Nem tudjuk. Várj, hova ülök? Ne szirénázzatok. Színre megyek pont, jó. Gyors, figyelj, másik oldal. Dehogy is, nem tudod. Mehet? Szirénára indulunk. De ez mit csinál? Dobozoljuk. De ez mi a faszomat? Nem akartam. Már ki van ilyen? Hol gomora? Mit csinál? Mire vár? Hát mert véletlen neki mentem és ez kliknek. Kollégák, kapják el őket. Szálljanak ki! Kollega vissza! Hallod? Ádám, hírod a harmadik felszólítást? Írjuk ki a harmadik. 90-20-kor írom. Mehet a pip!
Akkor le... Kórháznál Ő pedig. publik mellett a kórháznak. Kórháznál. Megyünk felfele Nemzeti Bank felé. Mi is arra. Lefordultunk az autópályára. Jó, írják már a negyediket, bazd meg! Már mindjárt meg lesz a negyedik. Itt aktív. Kiöldözzük a feketét. Pozitív, a rózsaszint üdvözzük. New Yorkba! Mehet 22-kor az 5. tűzparancs aktív a kerék. Milyen már füst. Egy elkövető elfogva. Milyen már füstöl.